A cápák már az első fél időben bebiztosították a győzelmüket. A mérkőzés első gólját a kényszer szülte beálló Dobos szerezte, majd 3-3-ig fej-fej mellett haladtak a csapatok. A bajnoki pontok sorsa az ezt követő percekben dőlt el. A jó és eredményes támadások mellé hatásos védekezés párosult, így amikor Herceg a negyedik gólját dobta, a ceglediek már 10-5-re vezettek az előző bajnoki év ezüstérmese ellen. Az első játékrész befejező részében a különbség tovább 8 gólnyira nőtt. Közben a bravúrt bravúrra halmozó cápa kapus Szegedi egymás után két büntetőt is hárított. Nagy része volt abban, hogy a vendégek ebben az időszakban nem tudtak közelebb kerülni a hazaiakhoz. Fordulás után a fővárosiak egymás után 4 gólt szereztek. A félidei 19-12-es állás után így 19-16-ra felzárkóztak. Ezután viszont Kisjuhász kétszer is, közben Buletics pedig egyszer volt eredményes. Ezekkel a gólokkal pedig ismét tekintélyesre nőtt a vendéglátók előnye, akik végül végigvezetve magabiztos győzelmet arattak, a végeredmény 32-27 lett.